srácok! Ez egy elég érdekes téma, és a mai videó az én szimulátoromról fog szólni. Arról a szimulátorról, amit nemrég sikerült összerakni, és amin nemrég gyakorlok. Egy-másfél hónapja van meg körülbelül ez az egész cockpit, meg a szimulátor, meg minden. Ezt szeretném nektek bemutatni ma. El szeretném mondani az előnyeit, el szeretném mondani a hátrányait, mert azok is vannak, de inkább több az előnye. És el szeretném mondani azt, hogy szerintem miért egy rohadt jó dolog, és miért nagyon-nagyon nagy segítség neked, hogyha amúgy driftelnél, viszont több okból is nem tudod megoldani azt, hogy mondjuk minden héten vagy minden hónapban gyakorolj, viszont nem szeretnék kijönni a ritmusból, és a fejlődésedet szeretnéd biztosra tudni, hogy folyamatosan fejlődjél, ne pedig stagnáljál, akkor egy ilyen kicsit komolyabb, inkább közép, de közép-felső kategóriás szimulátor az mennyit tud neked segíteni ebben. Nagyon gyorsan elmondanám, hogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki segített benne, a családomnak, a feleségemnek, Katának, és tényleg mindenkinek, hogy egyből egy igazán komoly szettel tudom ezt elkezdeni, és igazán komolyan tudom venni az egészet, és tényleg egy nagy ugrás, nagy falat, viszont Simon Patrik barátom volt, aki belevitt ebbe az egészbe, és megmutatta, hogy amúgy figyelj te hülye, ilyen amúgy létezik nekünk is, és mennyire rohadt jó dolog. Na, hát itt a lényeg. Az első és legfontosabb egy ilyen cockpitnél az imaszőnyeg, hogy ne baszd össze a parkettádat. Ez egy szőnyeg, aminek a mintája az elég megosztó, de egyébként én boldogan tennék ilyen mintát az autómnak a kárpit részére, vagy a tetőkárpitjára, szóval tök mindegy. A lényeg az, hogy legyen egy szőnyeged, ami stabilan áll a cockpited. Szóval, ha az imaszőnyegen túlléptünk, akkor kezdjük a lényeggel. Nagyjából így sorrendben szeretném mondani. Szóval, itt a bázis. Ugye ez maga a kormány része az egésznek, ez az agya, ebben van a motor, ez fejti ki az erőt, és ez egy Fanatec CSL DD 5 Nm-es bázis. Ugye ebben van a 8 Nm-es verzió is, ez az 5 Nm-es, de egyelőre nekem bőségesen elegendő, viszont nyilvánvalóan az ember hozzászokik, és mivel G-erő hiányába vagy, én szerintem az, hogy a kormány egy picit erősebb, mint a valóságban, szóval a kormánynak az ereje, a force feedbackje erősebb, mint a valóságban, ez pont jó arra, hogy kiküszöbölje a különböző, mondjuk G-erők hiányát, és az ilyen érzékeket kicsit felerősítse, szóval ez egy tökéletes aranyközépút, hogy egy hangyafasznyit erősebb a kormány. Ez egy 5 Nm-es, ez már tudja azt, hogy erősebb, mint ami mondjuk a kupéban van nekem kormány, viszont nem túl erős, viszont azért ez is be tud beakad az ujjad, akkor tud fájdalmat okozni. A 8 Nm-es kormány az szinte el tudja törni az ujjadat, hogyha úgy rakod, szóval ezekkel vigyázni kell, illetve ehhez van egy ilyen BMW-s gyári Fanatec kormány, ami azért jó, mert vannak rajta kiállások, gombkiállások, lehet setupolni az autót menet közben, ami egyébként egy későbbi dolog miatt fontos, amit majd mindjárt bemutatok és elmondok, hogy miért fontosak olyan helyen legyenek a gombok, amiket nem tapintgatni kell, hanem oda nyúlok és érzem, hogy mondjuk itt van ez a gomb, mondjuk ha benyomom, ez pont visszapít a pitbe. Szóval ő a lelke az egésznek, ehhez van egy Fanatec pedálsor, igazából ez kuplung, meg fék, meg gáz. Ezt úgy vettem, hogy 2 pedál volt hozzá csak, viszont a Vintiden találtam gyári Fanatec pedált, ami kuplung vagy fék, és ezt lehetett így összeállítani, ezt a kormány pedálszettet. És a lényeg ebben az, hogy ez olyan, mint az igazi, szóval rohadt erősen kell nyomni, ezt nem tudom szemléltetni, de iszonyatosan erősen kell nyomni a kuplungot, ami mondjuk annyira nem valóságos, de a pedálnál, például a fékpedálnál ez nagyon valóságos, hogy borzasztó nehéz nyomni, és tényleg kell hozzá a lábmunka, a láberő, hogy ezt érez. Vannak itt ezek a szivacsok, nem tudom mennyire van most fókuszba a sztori, de ez, meg ott van az a sárga szivacs, ezek cserélhető betétek, ezek adják az erősségét ennek a pedálnak, szóval azt nyomod össze. Látjátok? Ezt lehet puhábbra, erősebbre cserélni, és ezzel tudod állítani, hogy neked mi a kényelmes. Nekem ez a sárga van benne, nem tudom, hogy ez melyik kategóriának felel meg, de tök jó. Ez egy alappedálszett, semmi extra nincs benne, nem kerül százalékbe külön, de teljes mértékben megfelel a sethez, amit én használok, és drifthez tényleg tökéletes. Szóval nagyjából ennyi maga a lényeg. Ugye ebbe van még, tartozik egy hidros kézifék. Na, hát ez egy különleges dolog, mert én ennek nem voltam annyira soha a híve, hogy hidros kézifékem legyen. Viszont be kellett látni, hogy ebbe a kategóriában, amit itt edzek és játszok, és próbálom fejleszteni magam, kell, és a valóságban is fog kelleni. Úgyhogy ez egy olyan kézifék szerkezet, ami amúgy kapható a boltban normál autókhoz, tényleges fékmunkahengerrel, csak ez át van alakítva ilyen, azt hiszem halszenzor, vagy valami ilyesminek hívják, ehhez a részéhez nem értek annyira, de egy ilyen elektromos dologhoz, aminek ez a kábel másik vége egy USB, amit a gépbe dugok bele, és akkor így működik, viszont ez teljesen jó, mivel úgy működik ez, hogy ahogy húzod, úgy erősödik, szóval nem on-off,
hanem tök jól meg van oldva az egész, hogy ez tényleg úgy működjön, mint egy kéz, egy erősen húzod még jobban, vagy többig, és akkor elengeded. Szóval teljes mértékben úgy működik, mint egy igazi hidros kézifék. Ott látjátok, a handbrake az alsó, ami a programban érzékel, és nézzétek. Látjátok? Szépen lassan húzom, és behúzom tövig. Szóval ez így működik. De ugyanez a gázpedál is, úgyhogy ez teljesen kifinomult rendszer. Szóval ez a kézifék, amire nem akartam áldozni, de bele kellett látnom, hogy kell, és ezt Patrik barátomtól kaptam ajándékba. Nem is értem, hogy miért. Tehát, hogy miért ilyen hülye, hogy nekem ilyeneket vesz ajándékba, de odaadó nagyon jó barát, úgyhogy úgy gondolta, hogy nekem erre szükségem van, de tényleg nagyon szépen köszönöm neki innen is, mert hát beláttam, hogy ez kell, és most már nem vagyok ilyen kézi ellenes. Egy shifter hiányzik még, jelenleg a kormányon található ilyen bajusz kapcsolókkal váltok, ezekkel tudok sebességet váltani játékba, viszont itt gyártottunk hozzá egy ilyen tartót, ide még föl lehet tenni majd a shiftert, úgyhogy az még ide fog jönni, azt még meg kell vásárolni hozzá, de akkor lesz hidrós, lesz shifter, amit meg tudok szokni, hogy hol van, és teljesen jó lesz, mert ugye ezeket nem tudok drift közben váltani annyira, mivel nem látom a kormányt, ezt magát a kormányt fizikálisan, ezért nem tudom soha, hogy most melyik van, és akkor így most, le akarok váltani, vagy fel, akkor meghúzom, visszavált, szóval nem jó, ez nem jó egyszerűen erre, így ebben az aspektusban, hogy én használom. Meg miért kell minden olyan helyen legyen, ahol én érzékelem és látom, és tudom tapintásból, hogy hol van? Hát azért, mert nem monitorral játszok, hanem egy VR-ral. Ami tényleg az a helyzet, hogy srácok, annyit ad hozzá az egészhez, hogy hihetetlen. Ez egy MetaQuest 2-es VR, egyébként teljes mértékben beszerezhető baráti áron, ilyen 70-80 ezer forint, 60-70-80-ért lehet találni. Én azt hiszem, hogy 60-65 ére vettem tök jó áron, szóval nagyon jól jött össze, mert elmentem a kormányért egy városba, és onnan pont pár kilométerre volt ez is, szóval tök jó jött össze, és nagyon jó áron volt. Szóval ez egy MetaQuest 2-es VR, ezzel szoktam játszani, ezzel van teljes mértékben térhatása az egésznek, és ezzel tudom elérni azt, hogy az autóba érezzem magam. Tudok nézelődni benne, és minden úgy működik, ahogy a valóságban, tökéletesen úgy működik, szóval én ezzel megyek, és ez az oka annak, ami ugye az, hogy nekem éreznem kell a gombokat, mert ebbe a valóságot, ahol vagyok amúgy, azt nem látom. Az autóba valamiben van modolva, hogy működik a kéz, meg minden, de akkor is meg kell szokni, hogy hova nyúlsz, tudod, mert így mellé nyúlogatsz ilyenek, szóval hozzá kell szokni, de ez az egyetlen oka a VR, hogy nekem ilyen pozíciókra van szükségem. Szóval a monitor az csak van, hogy beállítsam a játékot, elindítsam. Egyébként, amit használ a program, csak is kizárólag, szóval nem játszok semmi mással, csak is az Assetto Corsával. Ebből is van az a Content Manager, amivel tudsz online játszani. Szóval itt van az online része, rengeteg szerver van, de ugye van a saját csapatunk, a CHT, a Corner Hunter, Steam, és velük szoktunk autózni, gyakorolni, edzegetni. Csak is kizárólag az Assetto Corsa, és abból is a Content Manager-es verzió, és ez az, ami a legvalósághűbb program. Ennyi a set nagyjából, srácok. Ja igen, az ülés az egy E46 ülés, semmi extra, állítható mindenhogy, és ami a lényege meg a lelke az egésznek, az maga a cockpit, maga a váz, amit nagyon-nagyon sokféleképpen sok változatot lehet kapni az interneten, amit meg tudsz vásárolni. Nagyon-nagyon egyébként nagyon sok pénzért, és hát ezt éhegeztettem magamnak igazából. Internetes terv alapján, illetve személyre szabtam, ahogy nekem tetszett, de ez tényleg egy ilyen saját hegesztés. Ezek a vasak, amiből van az összes eleme szinte, az a karosszéria forgatónak a két összekötő vasa volt, amit felhasználtam, mert gyorsan szerettem volna, hogy meglegyen. A bázistartó része, ami a legjobb, és ami a legjobban néz ki, és ami olyan merevséget, masszívságot ad az egésznek, hogy hihetetlen. Ugye ebben a bázisban vannak itt ilyen csúszka helyek, amiben belemennek ilyen anyarészek, és ezeket a csavarokat tekertem bele kívülről. Ezáltal, hogy csináltam egy ilyen padot hozzá, ugye mind a két oldalt ez így közre fogja, alig bírtam belerakni a bázis, szóval nagyon ki lett számolva. Ezáltal tudom állítani bármilyen hosszúságban, meg dőlésbe az egész bázis, szóval rohadt sokféleképpen variálható. Ez volt a fő szempont, hogy variálható legyen, és tudjak változtatni, ha szeretnék, vagy ha beül valaki, akkor hozzá tudjuk állítani a dolgokat. Nyilván macerásabb a kormányt egy picit állítani, de lehet, az a lényeg. A pedál részét is tovább fejlesztettük picit, ez is úgy van megoldva, hogy amúgy ott lent a szőnyegre fekszik föl maga a pedál, és itt van egy fül, és ott a túloldalt is van egy fül, amit így meg úgy fog két csavar, és mivel a gyári Fanatec pedálban vannak ezek a nótok, ezért ez hosszirányba állítható az egész pedál, szóval a pedált is tudom előre-hátra állítani
hogy jó legyen. Most a leghátsó verzió van, innen már csak előre fele tud menni a pedál, de hogyha valaki rövidebb, kisebb ember ül be, akkor ezt is lehet állítani. Viszont ez annyira nem szükséges, mivel itt van a gyári E46 ülés, ami tényleg minden tekintetben állítható, ugye alapból. Tudom állítani az, hogy előre-hátra menjen, tudom állítani a magasságát, hogy föl menjen, illetve a háttámlát is tudom állítani. Ennek a gyári sínszerkezete ez megmaradt, és úgy lett ráhegesztve, ugye itt a kokpit, és úgy lett rácsavarozva. Szóval csavaros, szétszedhető az egész, teljesen le lehet kapaszítani, és állítható mindene az egésznek, szóval hát nagyon jól sikerült az az igazság, szóval nem gondoltam, de nagyon jól lett ez a kokpit, és azóta is nagyon-nagyon szeretem használni. Úgyhogy nagyjából ennyi, itt láthatok egy cipőt, ez a régi versenycipőm, ezzel mentem még tökölöm, és ez az, ami egyébként nagyon régóta, használtam egy hete legalább az egész szimulátort, és utána derült ki nekem, hogy mennyire sokat dob hozzá, hogyha van egy ilyenem, és ebben nyomom a pedált, mert sokkal valóságszerűbben érzem az egészet, szóval a lényeg az, hogy cipőben megyek, és ennyi az egész, illetve kesztyűt is használok, de hát versenykesztyű most sajnos még nincs, úgy nincsen, úgyhogy maradt egy ilyen munkás kesztyű, de teljesen jó, mert célt ez látja, szóval. Vagyok öltözve, teljes mértékben szimulátoros vagyok, és nem látok semmit, csak azt látom, amit a képernyőn láttok, semmi mást. Szóval itt vagyok teljesen a valóságban, a virtuálisban. Szóval amit most csinálok és most látok, az, hogy setupolom az autót, minden autónak van beállítása. Ez olyan, mint amikor a valóságban építkedsz. Itt van most rétfelépítőről egy beállítás, ezt fogom bekapcsolni. És a lényeg az, hogy én teljes mértékben azt látom most, amit ti láttok a képernyőn. Szóval nem látok mást, a kamerát se látom, csak tudom, hogy hol van térben, a kormányt se látom, csak érzem, és tudom, hogy hol van. Szóval ezért mondtam nagyon sokat az előbb azt, hogy nagyon fontos az, hogy mindennek meglegyen a helye, és megjegyezzem a helyét. És ami nagyon csinálok, az is szintén fontos, elhelyezzem magam az autó belül, úgy érjük, hogy kell. Nem. Ez egy E36 egyébként, ezzel szoktunk a csapatunkkal street versenyeken indulni, vagyis ilyesmi autókkal. A legutóbbi street versenyem, ez az E36 volt az autó, amivel mindenki ment, illetve volt egy E46 is, lehetett választani, hogy mivel akarnak. A fal. Na igen, szóval
Hiányoznak a G-erő hatásbeli érzékek, ez tény. Csak nem volt egy teljes hibátlan köröm, de nézzétek el, nem minden nap tudok itt ülni, viszont tényleg ahhoz képest, hogy az első időszakban mentem vele, a fejlődésem az valami hihetetlen, és ezzel nem magamat fényezem, hanem magát ezt az egész dolgot, hogy mennyire jó hatással tud lenni az emberre, és még olyan embert is fel tud hozni egy tök komoly középszintre, aki, mint én például, nagyon keveset driftelt az életében, úgy igazán komolyan, nem just for funból, hanem tényleg a zónákra figyelve, és tudatosan az íveket kihasználva, szóval ez rohadt nagy fejlődést tud nektek okozni, viszont most hagyjuk a streetet és nézzük meg a VDC-t, ami egyébként egy fizika a játékban, szóval a VDC az egy olyan fizika, amivel a bajnokságok vannak ebben a játékban. Hülyeséget nem akarok erről mondani, erről a csapatom, a vezetője Tomi vagy Patrik sokkal többet tudna beszélni normálisan, de hogyha érdekel titeket ez az egész téma, akkor ezt írjátok meg kommentbe, és csinálunk róla egy podcastet, vagy egy bemutató videót, mert tényleg nem gondolnátok álmaitokban se, hogy ez egy mennyire mélyre menő téma, és mennyi információ van benne, ami egyébként rohadt érdekes, és nagyon-nagyon jó tudni, hogyha érint titeket, vagy szeretnétek ilyen szimulátort, vagy esetleg csak akár érdekel titeket ez a téma. Na mindegy, most átállítom, menjünk át VDC-re, ami egyébként konyha nyelven a 600 plusz lóerős autók, 6-700 ezer lóoldalon erős autókat fedi le, szóval még egyszerűbben mondva a Pro kategóriát fedi le. Megint nem értem oda a belső érintés zónához. Hát igen, ezt össze kell rakni nagyon a köröket, mert pedig ez egy könnyű pálya egyébként, és egy nagyon jó autó. Még egyszer rápróbálok arra a belső zónára, mert idegesít nagyon. De amúgy már egész jó. Hú! Na jó. Hát izzasztó, az biztos, de ez a VDC ez ilyen, ez nagyon-nagyon sok gyakorlást igényel, és igyekszem gyakorolni és fejlődni, és ami nagyon jó, hogy van a CHT csapat, akik annyira befogadóak voltak, és olyan készségesen segítenek őszintén tanácsokkal, hogy ez kb. Meg 3-szorozza a fejlődési időintervallumomat, és nem mellesleg nem megy el a kedvem az egésztől a fenébe, hogy nekem ez nem megy, hanem segítenek, motiválnak, és tényleg ott vannak velem a fejlődési úton, a szakaszon, ami nagyon-nagyon is kell, mert bármennyire is szimulátor, és bármennyire nagyon profi cucc, nyilván egy picit más, mint a valóság. Nem is arra készült ez, hogy leutánozza a valóságot, vagyis ez nyilván minél jobb, minél olyanabb, viszont picit mindig más lesz. De egyébként az alap dolgok, amiket használsz benne, vagy ahogy csinálod, vagy a mozdulatok, azok
olyanok. Szóval aki azt mondja, hogy ez teljesen más, mint a valóság, ég és föld és köze nincs hozzá, az egy nagy fa. És igenis kell szimulátorozni, hogyha szeretnél jól menni, és szeretnél ügyes lenni, és szeretnél a cuizót, a követést gyakorolni, akkor kell. Menjetek ki egy pályára, tudakoljátok meg egy drift napon, hogy kinek van szimulátor, aki gyakorol, ki edz szimulátoron a pilóták közül, és ki nem. És nézzétek meg a két embernek a követése közti különbséget. Szóval nézzétek meg a lead vagy a chase körjeiket is, és nézzétek meg, hogy melyik ember hogy követ. Szerintem szemmel látható lesz a különbség. És ez a válasz legyen arra, hogy van-e értelme a szimulátornak, és van-e értelme annak, hogy ezen gyakorol az ember, és fejlődik-e vele. Szerintem ez nem kérdés, de ezt nem én fogom megmondani, hanem a szemetek meg, amit láttok. Nem nehéz. A kocsik is ugyanolyanok, állítgatni kell az autókat, setupolni kell az autókat, pont mint a valóságban. Egy gyári, kopgyári 18 E36-tal vagy E46-tal nem tudsz driftelni, de ha beállítod, lehegezted, megcsinálod, amit kell, akkor tudsz vele. Ugyanez igaz a játékra is, magadra kell szabni mindent, a kormánybeállításokat magadra kell szabni, a autónak a setupját magadra kell szabni, a VR-t jól be kell állítani, mindent be kell állítani, és hogyha megvan a setup, akkor utána lehet gyakorolni, és hogyha nincs beállítva, akkor ez nem azt jelenti, hogy ez szar. Hogyha szeretnétek ilyen szimulátor szettet, akkor Marketplace-en nézzetek, rengeteg használt, jó áron lévő szettet kapni, és ezt én javaslom, ami az én javaslatom, hogyha elkezdtek szimulátorozni, akkor szerintem VR-ra csináljátok, mert ez tényleg teljesen más liga VR-ba, mint monitoron, de hogyha ti tévén, nagy tévén vagy monitoron szeretnétek, az is teljes mértékben megfelel, be lehet állítani a játékba tökéletesen a nekefixet, ezt úgy hívják, hogy a kormánynak a mozgására, vagy az autó szögéhez képest a perspektíva az változik, tehát kinéz az autóból, a pilóta szemszögéből ugye a játék monitoron, szóval mindenre van megoldás, vagy VR, vagy monitor, teljesen mindegy. A lényeg az, hogyha szeretnétek, akkor nyugodtan megjetek bele, higgyétek el, nem fogjátok megbánni, ez egy pazar dolog. Irgalmatlanul gyorsan tudtok fejlődni vele, és egy nagyon-nagyon jó közösség ez az egész Magyarországon. Ez volt a Kazai Motorsport, a szimulátor szett, srácok, remélem, hogy tetszett nektek ez a rövid kis videó. Megyek még, nem egy körbe driftelem a Nordschleife-ét, vagy a Ebisut, vagy valamit, aztán megyek dolgozni is egy kicsit. Úgyhogy köszönjük, hogy itt voltatok, srácok, legyetek jók, sziasztok!